és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Tessék helyezkedni. Szeretettel köszöntlek titeket, kápolnánk családtagjait, és köszöntjük a televízió jelenlevő munkatársait, akik hát az egész világon szoktak forgatni, Afrikában is. Úgyhogy úgy illenék, hogy őket valamilyen afrikai nyelven köszöntsék. Tanzániai nyelven tudtok még köszönni? Ha azt mondom hodi, akkor mit feleltek rá? Karibu. Jó van, tehát akkor így köszöntjük őket. Még egyszer, hodi? Karibu. Úgyhogy ha Tanzániába mentek, akkor így köszönjetek, akkor mindenki barátságos lesz, és még az elefántok is az ormányukkal barátságosan fognak integetni. Ez a fény, ez a mennyország fénye, ami itt van? Igen vagy nem? Nem, ugye, ezek reflektorfények, amik itt vannak. Milyen lesz a mennyországi fény? Ott mi világít a mennyországban? Reflektor? Hát a nap? Nem, benne van a Jelenések könyvében, hogy ott nem lesz szükség lámpafényre, se napra, se holdra, mert Jóisten lesz a mennyország világossága. Képzeljétek, gyerekek, ma reggel 6 óra körül bekopogott hozzám egy kis egér, azt mondta, hogy a tévé egere. Mondom, hát én még eddig csak templom egeréről hallottam, amelyik nagyon szegény. A tévé egere is szegény, ezt a tévéseket kérdezem meg. Szegény, azt mondják, az is szegény, a tévé egere. A templom egere mit teszik? Semmi. Hát valamit kell lennie. Imakönyveket eszik. A tévé egere, majd megkérdezzük a bábozáskor, mise után a szobámban, mert ma jön a tévé egere, és meg akar titeket látogatni. Jó. Saját hirdetésem csak, hogy most a kápolnában a következő 2 vasárnapon a Vida atya fog engem kisegíteni, mert én holnap kórházba megyek, hétköznap nem lesz mise. A műtét, amit ha rajtam végrehajtanak, azt mondják, hogy nem nagy műtét, egy sérv, de hát azért 78 éves vagyok, meg a szívem nem jó, biztos. Hét elején elmentem egy papbarátomhoz, hogy fölvegyem a betegek szentségét. 4-szer vettem föl egyébként, eddig még nem haltam bele, de hát sose tudni, az emberek mindig készen kell lenni mindenre, igaz? Na jó, de azért valamit megkérnélek, hogy szerdán műtenek engem, hogy addig az esti imában imádkozzatok értem is, jó? De minden betegért, jó? Minden betegért mondjatok egy imát majd az esti imádban. Most ebben a hónapban, mert így együtt élni a sérvel nem túl kellemes, csak olyan programokat vállaltam, ami muszáj, így hát a hittanórákat Tömé utcában, még másút, de hát egyébként egy nagyon kedves rokonom kért, hogy szoktam ilyenkor házi áldást végezni náluk a vízkereszt utáni időben, és fölírják ilyenkor az ajtóra, nagy betűkkel a GMB, az mit jelent? Gáspár Menyhért Boldizsár. Hát mondtam nekik, hogy most nem jövök, hanem majd hát valamikor mondjuk márciusban, csak akkor már nem lehet fölírni a GMB-t, mert már messze lesz a Gáspár Menyhért Boldizsárnak az ünnepe, hanem majd akkor más szenteknek a kezdőbetűit írjuk föl. Például mondom Melchior, Sabinus, Marinus, Pelbár, vagyis azt írjuk majd az ajtóra, hogy MSZMP. Jó lesz, azt mondták, hogy nem. Hát, ti értitek, hogy miért nem? Maradjon a titkunk a fölnőttekkel, nem van. Na, kedves testvérek, először arra gondoltam, hogy a mai
misére, erre a kicsit különleges alkalomra választok valami olyan szentírási szöveget, amelyik ide illik, de amikor elővettem a misekönyvet, kiderült, hogy az én két kedvenc szentírási szövegem a mai hivatalos mise szöveg. Az egyik a Szent Lecke, első olvasmányt nem tartunk ma, a Szent Lecke Szent Pál apostol első korintusi leveléből, az, amit én életprogramként tekintek, és most már évtizedek óta, hogy a kicsinyeket választotta ki Isten, hogy megszégyenítse a nagyokat, a világ szemében gyöngéket választotta ki az Isten, hogy megszégyenítse az erőseket, és akik a világ szemében semmik, azokat választotta ki, hogy megszégyenítse azokat, akik magukat túl sokra tartják. Ez az én jelmondatom, így mondhatnám, és ez a mai Szent Lecke véletlenül. Az evangélium pedig a 8 boldogság. Az igazi keresztény életnek a szelleme. Hát kell ennél szebb és alkalmasabb ilyen alkalomra. Kedves testvérek, még a tévé számára mondom csak el, mert ezt már nem tudom, hogy ti mennyire tudjátok. Ez a ház maga, amiben vagyunk, a háború után épült, a Slachta szülők háza volt, Slachta Margit szüleié. Slachta Margit egy nagyon híres képviselő is volt, de azon kívül ő alapította a Szociális Testvérek Társaságát. Akkoriban épült Remetekertváros, ez a városrész. Mert Hidegkút, Ófalu már megvolt, tudjátok, hogy a régi Budapest és Pest-Hidegkút község határa a túloldali erdőszéle. Úgyhogy a túloldal az a régi Budapest, ez az oldala már Pest-Hidegkút és más egyházmegye, a túloldalon ott az egyházmegye püspöke az esztergomi érsek, most Paskai Bíboros, itt a mi kápolnánké már a fehérvári püspök, vagyis Szakos Gyula püspök atya. Na most Slachta Margitnak a gyönyörű gondolata volt, hogy az itt levőknek legyen valami, akik a környéken laknak, olyan hely, ahol misét hallgathatnak vasárnap, mert a legközelebbi hely volt Mária Remete, az jó 2 kilométer, ugye, és akkoriban nem volt mindenkinek autója, se senkinek, vagy a Pest-Hidegkút Ófalu, az sincs közelebb, vagy a Városmajori kis templom. A nagy templomot azt én szenteltem föl a 30-as években a Seredi Justinián bíboros primás közreműködésével. Én akkor még kispap voltam, de hát én tartottam a gyertyát, azért a szentelési misét. Tehát aztán később, a Pasariti templom később épült, meg a Széphalmi, meg itt az első mise 1928 Nagyboldogasszony ünnepén volt. Tehát most már mennyi ideje? 62 éve, igen? Jól számítom, nem? De 62 éve, igen. Még gondoltam rá, mikor itt az 50 éves évforduló volt, hogy nem kellene itt egy ünnepélyes mise püspöki, de nem szeretem az ilyen ünnepélyes dolgot. Laktaházban készítette ezt a kápolnát, később ide került lelkésznek Bozsik Pál, aki a Gröszpernek lett az áldozata, megölték a börtönben, nem tudjuk pontosan, hogy mikor, tehát 51-ben volt a per, és utána halt meg, máig se tudjuk, pedig illő volna, valószínűleg a 301-es parcellában fekszik, de még a holttestét nem találták meg eddig, mert illő volna, hogy a saját maga által épített nagy kripta templomban, a Remetekertvárosi templomban, hogy ott legyen eltemetve. Tehát itt azóta rendszeresen van már mise, és amikor a nagy templomot fölépítették, a plébánia templomot, ez azóta a plébániának a leányegyháza, filiája, ahogy mondani szokták. Az öregek temploma volt, mert itt télen, hát fűtötték is, meg
ilyen kicsi, nem kellett azt a sok lépcsőt megmászni. De aztán körülbelül a 80-as évek elején, mikor elkezdett, itt a Remetekertváros is kezdett jobban fejlődni, emeletráépítésekkel, azok költöztek ide, és ez a kápolna mint egy gyűjtőhelye lett, és találkozó, vasárnapi találkozó helye a sok gyerekeseknek, akik hála Istennek, hogy nagyon lelkesen próbálnak itt mindenfélét, hát már a tiltott időben is, amikor még az állami egyházügyi hivatal az ilyen börtönnel is büntette volna, házi hittanórákat tartottak, mindent megszerveztek, és szervezitek a hittantáborokat, meg kirándulásokat. Én hálát adok a Jóistennek, hogy öreg koromra ezt megérhettem, és azért szeretnék még egy kicsit élni, hogy lássam jobban megerősítve, és lássam itt az utánpótlást, hogy lesz, aki majd itt fog misézni. Sajnos itt hát a Marcira, meg a Szabira már, azt már nem tudom megvárni, amíg ők papok lesznek, de hát addig remélem lesz más, és valahogy majd ennek a jövője is megoldódik. Most ugye benne vagytok a nagy szervezésben, hogy egy keresztény szellemű iskolát alapítsatok, és hiszen ezért lesz most valamikor február 9-én itt a művelődési házban, ahol eljön a Glatz miniszter, az is fog beszélni, szóval, amire remélem, hogy akkor ott lesztek. Tehát épp a keresztény iskola ügyében. Hát adja Isten, hogy minden szépen fejlődjék, de hát a Szent Misét, a misének a rendje ugyanaz, mint máskor, egy különbséggel, hogy nem megy körül a küldanéni perséjezni, mert itt nem akarjuk, hogy itt a sok kábel meg minden miatt, hogy probléma legyen, hanem ha valaki a persejbe akar dobni valamit, azt mise után a álló persejbe bedobhatja, és mise után, vigyázat, ez nagyon fontos, gyerekek, akkor ott elhelyezkednek, és előkészítik a dolgokat, ottal máskor én szoktam ülni az íróasztalnál, én majd az ágyamnál fogom a bábozást végezni, de addig akkor itt szépen ti énekeltek, jó? Tehát kezdjük el a Szent Misét a bánat imádságával. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen vehessünk részt a Szent Misét. Gyónom, sokszor és sokat végeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én védkenem, én idegen védkenem. Én azért a boldogságos mindenkor keresztül máját, az összes embereket és szeretek, és idegen testvéreim, hogy imádkozatok életlenem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Amen.
mennyei atyánk, áld meg azokat a családokat, ahol a gyerekeket örömmel vállalják, és őket a te szeretetedre nevelik. Jézus nevében kérünk, atyánk, aki veled és a Szentlélekkel együtt él és uralkodik mindörökké. Mondtam, hogy a Szentlélek szereti a kicsinyeket, és valóban azt akarja, hogy ők egészséges emberek legyenek. Szent Lecke. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, gondoljatok csak meghívástokra. Köztetek nem a világ szerint bölcs, hatalmas vagy előkelő emberek vannak többségben. Isten ugyanis azokat választotta ki, akiket a világ ostobáknak nevez, hogy megszégyenítse a világ bölcseit. Azokat választotta ki, akik a világ szemében gyengék, hogy megszégyenítse az erőseket. Isten azokat választotta ki, akiket a világ alacsonyabb rendűeknek, megvetetteknek tart, a senkinek látszókat, hogy megsemmisítse azokat, akik látszanak valakinek, hogy senki se dicsekedhessék Isten előtt. Az ő akaratából van nektek is életetek Krisztus Jézusban, aki Istentől bölcsességünké, megigazulásunká, megszentelődésünké és megváltásunká lett. Így teljesül a Szentírás szava, aki dicsekszik, az Úrban dicsekedjék. Ez az Isten igéje. Hadd kérdezzelek meg, gyerekek. Először azt kérdezem, mert szó volt az elején az afrikaiakról. Isten előtt ki értékesebb? Egy európai ember vagy egy afrikai? Tessék? Egyforma, jól mondják. Ki értékesebb Isten előtt? Egy fölnőtt vagy egy gyerek? Na, erre vigyázzatok. Isten előtt az értékesebb, aki a Jóistent jobban szereti. Ha a gyerek jobban szereti, akkor értékesebb, mint a fölnőtt, mindig az a kérdés. De hát ez a fölnőttek számára is egy életprogram, hogy a gyermekeket úgy nevelni, hogy a Jóisten szeressék. Énekeljük. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Jézus egy alkalommal látta, hogy nagy népsokaság jön hozzá.